Köszöntöm a Budakalász Televízió nézőit, ez a Kultúrcseppek. Mai adásunkban megnézhetik, hogyan emlékeztek meg a város elöljárói és lakosai október 6-a alkalmából a 13 aradi vértanúról. Mekkora sikere volt az első ökonapnak a Szent István telepi általános iskolában, és hányan jöttek össze a Tarsólyosok országos 32. találkozóján. Édes Jópoldi, sejtelmem nem csalt meg, komoly, borzasztóan komoly a helyzetem. Mostanáig azt reméltem, hogy még egyszer láthatlak. Sajnos nem lehetséges. Éppen most szenvedtek ki négyen közülünk, még visszhangzanak a lövések szívemben. Most ránk kerül a sor. Még egyszer Isten veled, egy jobb világban viszont látjuk egymást. Így búcsúzott utolsó levelében sógorától és legjobb barátjától, Gróf Leiningen Westerburg Károly honvéd tábornok, miután börtöncellájában hallotta a társai Dezsőfi Arisztik, Svelli József, Lázár Vilmos és Kisernő életét kioltó lövések hangját. A többiekre fájdalmasabb halál várt, az osztrák ítélet szerint a hóhér felakasztotta őket. 170 évvel ezelőtt Aradon végezték ki azt a 13 tábornokot, akik részt vettek az 1848-49-es forradalomban és szabadságharcban. Egyikük a szerb származású, mégis magyar oldalon küzdő Damjanics János dombornővét koszorúzták meg hétfőn Budakalász elöljárói és lakosai. Lobogó mécses láng, nemzeti szalaggal díszített koszorú egy dombormű előtt. Lehajtott fejek, idézetek. Mindez hétfőn egy hideg őszi napon, az október 6-ai városi megemlékezésen Budakalászon. A Nemzeti Gyásznap alkalmából tartott összejövetelen részt vette a város vezetése és a budakalásziak a Damjanics emlékműnél. Felidézte dalaival a múltat, a 170 éve történteket, a Szent István telepi általános iskola felső évfolyamos kórusa. 1849. október 6-án Hajnaú kegyetlenül bosszulta meg az 1848-as magyar szabadságharcot Aradon és Pest-Budán. Vidéken 13 tábornokot, Pesten az első felelős magyar kormány miniszterelnökét, Gróf Batthyány Lajost végezték ki. Budakalász önkormányzata és a Kóskároly Művelődési Ház és Könyvtár szervezésében ebből az alkalomból tartottak megemlékezést, hogy rövid műsorral és koszorúzással tisztelegjenek a városban élők az 1848-as forradalom és szabadságharc vértanúi előtt. Az eseményt a Művelődési Ház igazgatója Benkó Attila nyitotta meg. Budakalász város önkormányzata és a Kóskároly Művelődési Ház és Könyvtár nevében tisztelettel köszöntöm a megjelenteket az aradi vértanúk előtti tisztelgő megemlékezésünkön. Külön köszöntöm Rogán László polgármester urat, Ercsényi Tiborné alpolgármester asszonyt, a megjelent képviselőket, a Szent István telepi iskola diákjait, tanárait és Budakalász polgárait. A köszöntő és a rövid történeti áttekintő után az iskolai kórus emlékező műsora következett. Lázár Vilmos főtisztet, Dezsőfi Arisztid, Kisernő,
Schweidel József tábornokokat golyó által, Lovak Poltenberg Ernő, Török Ignác, Lánár György, Knézics Károly, Nagy Sándor József, Gróf Leininger Westenburg Károly, Aulich Lajos, Damjanics János, Gróf Vécsei Károly tábornokokat kötél által végezték ki Aradon. A tábornokokra, vezetőkre, mint a magyar vértanúkra emlékezünk, de apák, férjek voltak, akik utolsó levelükben is megemlékeztek családjukról. A hazaszeretetről tettek tanúbizonyságot a vértanúk, akiknek nevét közel 200 év távlatából sem feledik a magyarok. Fontos, hogy a kollektív emlékezet a fiatal generációkban is kialakuljon, melyben az ilyen megemlékezéseknek nagy szerepe van. Ahogy szokták mondani, ugye múlt nélkül nincs se jelen, se jövő, tehát azért ez fontos, hogy a gyermekeink úgy nőjenek föl, hogy tudják, hogy melyik országban élnek, tudják azt, hogy azért tudnak most itt békében, szabadságban, jólétben élni, mert voltak olyan ősök, akik bizonyos alkalmakor, akár egy forradalom, akár egy szabadságharc eseménye kapcsán kiálltak ezért az országért, megharcoltak a éppen aktuális elnyomás ellen. Sajnos ugye ez a magyar történet jellemző, hogy folyamatos megszállás alatt voltunk. Úgyhogy úgy gondolom, ez nagyon fontos, hogy egy olyan generáció nőjön föl, aki tisztában van avval, hogy melyik országba született, melyik nemzetnek a tagja, és hogy az elődök, az ősök, a hősök mindent tettek ezért az országért. Kovács Kristóf Áron, a Szent István telepi általános iskola igazgatója kiemelte, hogy a gyerekek miként készültek az emléknapra. Iskolánknak a felsős kórusa lépett föl, ők adtak elő két dalt, a Séra Anna karvezetőnek a felkészítésével. Ebben az évben a városi rendezvény október 6-a utánra esett, az iskolai rendezvényünk pedig október 6-a elé esett, hiszen 6-a az tegnap vasárnap volt, úgyhogy így gyakorlatilag iskolai rendezvény keretében már volt egy megemlékezésünk, de egyébként az énekart vezető tanárnő Séra Anna is beszélget a gyerekekkel a történelmi háttérről. Koszorúzással zárult a megemlékezés, amikor a jelenlévők elhelyezték virágaikat a Simó Ágoston által alkotott Damjanics János domborműnél. A város polgármestere Rogán László így nyilatkozott az esemény után. A fiataloknak a történelemet mindenféleképpen tudniuk kell, tanulniuk kell, hál' Istennek azért a oktatási rendszerünkben a történelem még kötelező tantárgy, bízom benne, hogy sokáig az is marad. A Radi 13-ra és a Budapesten kivégzett Batthyány Lajosra emlékeztünk. Ugye szerte az akkori hazában nagyon sok ember került közel a halálhoz, meg is tapasztalták sokan a halált, és nagy, hát hogy is mondjam, szomorúsággal vették tudomásul az akkoriak, hogy ezt a forradalmat úgy tiporták el, hogy kvázi koncepciós perek után kivégezték ezeket az ártatlan embereket, akik csak a hazájukat szolgálták. Véleményem szerint a fiataloknak ezt tanulniuk kell, tudniuk kell, emlékezzenek ők is könyvekből, tanároktól, és ők is ezt már tovább fogják tudni adni a későbbiekben, mint hogy mi is ezt meghallgattuk, és mi is tovább tudjuk ezt adni. A 170 évvel ezelőtti események meghatározóak voltak a magyar történelemben. Nemzeti hőseink emlékezetének fenntartása a magyarság közös feladata. Ezt vallják Budakalászon is. Csuhé baba és hulladékékszer készítés, óriás labirintus, papírmerítés, zsákvarrás. Csak néhány azok közül a programok közül, amelyekkel a családokat várták a hagyományteremtő céllal megrendezett ökonapon szombaton a Szent István telepi általános iskolában. Az ötlet a Szent Ferenc Karitas csoporttól származik, amelyet az oktatási intézmény tártkarokkal fogadott. A gyerekek egyik kedvence az a játék volt a budakalászi Szent István telepi általános iskolában megrendezett ökonapon, amikor diónyereményért kellett környezetvédelemmel kapcsolatos kérdésekre válaszolni. Úgy kell, hogy veszel egy diót és bedobod, és kiraknak egy kérdéset, el kell olvasni, és vannak nyílások is, amelyiken igaz szerinted, azon kell bedugni a kezed, és akkor a diót megkapod. És sikerült eltalálni a helyes válaszokat? Igen. Mondd ezt egy példát, hogy mi volt? Hát, hogy például volt szelektíves, hogy a szemetes, meg ilyesmi. Meg voltak meg az óceános. Meg... Okosak vagytok, ti gyerekek? Jól tudtatok válaszolni? Igen. És érdekel benneteket a természetvédelem? Igen.
Hol szoktál erről hallani? Anyuéktól, tévében, hol szoktál? Anyáéktól, könyvekben, ilyesmi. És védeni fogod a természetet? Igen, eddig is azt csináltam. Te azt hogy csinálod a saját környezetedben? Hát például a madaraknak csinálok mindenféle ilyen téli, meg mindenféle. Meg hogy megmentek állatokat, meg ilyesmi. Az első budakalászi családi ökonapnak a Ma ajándék legyen a holnap is címet adták. A programot a Szent Ferenc Karitász csoport találta ki és szervezte meg. A természetvédelme és a teremtésvédelme ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés, és egy rettentően időszerű, már fájóan időszerű pont. Nekünk Szent Ferenc a védőszentünk, mint Karitász csoportnak, ő a nagy teremtésvédőszentünk, úgyhogy innen jött az ötlet. Ráadásul most a teremtés hetét ünnepeljük, úgyhogy azért van most arra az időzítés. És az iskola pedig egy ökoiskola, tehát adott a környezet és az emberek benne. Könnyű volt az összefogás? Igen, azt éreztük, hogy nagyon-nagyon könnyű volt az összefogás. Az igazgató úr már az első pillanatban nagyon pozitívan állt hozzá, rengeteg segítséget kaptunk igazából, majd az egész iskola rendelkezésünkre áll, mint terület, be is töltöttük a teret, és miután ökoiskola, a Szent István telepi általános iskola, sőt Budakalászon mindkét általános iskola, úgyhogy így azt hiszem, hogy a lehető legjobb helyen vagyunk. A Szent István telepi általános iskola régóta elkötelezett a környezetvédelem terén. Nem csak 2007-ben, hanem 2010-ben is elnyerték 3 évre az ökoiskola címet. 2011-ben a kistérség legkörnyezettudatosabb intézményének választották. 5 év óta pedig munkájuk elismeréseként az örökös ökoiskola minősítést is megkapták. A programot értelemszerűen tárt karokkal fogadták. Azért az évről évre az utóbbi időszakban fejtörést okozott, hogy hogyan tudnánk ezt a címet a friss és új tartalommal megtölteni, hogy ne csak megszokássá váljon és megszokott programok fussanak az iskolánkban, ami az ökoiskolai gondolkodáshoz kapcsolódik. És idén nyáron keresett meg engem Sósné Erdő Klára, a Budakalászi Szent Ferenc Karitász csoportnak a tagja, azzal a felvetéssel, hogy szeretnének egy ökonapot szervezni idén ősszel az iskolában. Nagyon örültem neki, és tulajdonképpen már az első üzenetváltások és aztán a személyes kapcsolatfelvétel után is az látszott, hogy ez sokkal több annál, mint hogy csak szeretnék az iskolának néhány helyiségét kibérelni. Itt egy sokkal komolyabb összefonódás történt tulajdonképpen a Karitász csoport és az iskola között. Amivel mi tudtuk támogatni ezt a rendezvényt, az, hogy egy jelképes bérleti díjért biztosítottuk az iskola helyiségeit, illetve segítettünk abban, hogy a programról minél többen értesüljenek. Az iskola tanulóit ösztönöztük, és kollégáinkat is ösztönöztük, hogy legyenek itt ezeken a rendezvényeken. Az osztályok között van egy verseny, ami az egész tanéven átível, és úgy lehet pontokat gyűjtögetni, hogy különböző közösségi rendezvényeken, versenyeken, sportprogramokon, városi sportprogramokon például részt vesznek az osztályok, és bekerült ezek közé ez az ökonap is. Tehát aki most itt van, az gyűjtögetheti a pontját az osztályának. Az ökonapra 600-an regisztráltak. A résztvevők egymással és a település római katolikus plébánosával kézen fogva mondtak közös imádságot. Kelemen László pedig megáldotta az eseményt. A Karitász csoportunk védőszentje Szent Ferenc. Az ő nevét viseli a csapatunk, és azon törtük a fejünket, hogy ezt hogyan lehetne megünnepelni. És Szent Ferencre általában a szegénység jut eszünkbe, hiszen ő szegénységet vállalt és a szegényeknek segített, viszont neki nagyon híres imádsága a naphimnusz. Amikor körültekint, észrevette, mi az a szép, mi az a jó, mit Isten adott nekünk ajándék, ami a mának ajándék, és hogy ezzel hogyan lehet hálát adni, és hogyan lehet ezt megőrizni és továbbadni. Innen jött az ötlet, hogy legyen egy ilyen teremtésvédelmi nap, amiben hál' Istennek sokan belecsatlakoztak, legyen akár az egyházközség, akár a Karitász, akár a cserkész csapat, és mi nagyon sok ember, aki azt gondolta, hogy ez a téma számára fontos. A fiatalok és idősebbek kipróbálhatták az óriás labirintust, megnézhették a Zöld Otthon vándorkiállítást. A kreatív műhely vizes részében megtanulhatták, hogyan kell kukoricacsuhéból madárkát készíteni, ezzel együtt pedig azt is, hogy az étkezésre felhasznált zöldség héját nem kell feltétlenül a szemetesbe dobni, hanem érdemes végig gondolni, hogy mi mindenre lehet még használni. A gyerekeket bevezették a papírmerítés tudományába is, ahol hulladék újságokból és jegyzetlapokból környezetbarát újrapapírt készítettek.
A műhelyben ezen kívül azt is megmutatták, hogyan lehet háztartási hulladékokat, például tojástartót úgy hasznosítani, hogy ajándéktárgyak vagy esetleg gyönyörű ékszerek, nyakláncok, karkötők készüljenek belőlük. Vagy zsákvarrás is, amellyel arra szerették volna ösztönözni a családokat, hogy a műanyag szatyrok helyett saját készítésű textiltáskát vigyenek magukkal a bevásárláshoz. A zsákok egyébként jótékony célokat is szolgáltak. Ez egy fantasztikus dolog, hogy lehetőségünk volt arra, hogy itt Budakalászon számtalan édesanyja volt, és nem csak édesanyák, akik vállalták azt, hogy ők varnak a Karitásznak olyan zsákokat, amiket később mások tartósan tudnak használni. Ezt adomány ellenében mi fölkínálhatjuk itt beszerzésre az idelátogatóknak, azért, hogy ezzel is próbáljunk a műanyagmentes élet felé haladni. Az Ökonap alkalmából ezen kívül homokozó játékokat és cipőket is gyűjtöttek, amelyek az alig 1500 fős Borsodabaúj Zemplén megyei kis település Kuritján nevelő otthonába kerülnek majd. Az első budakalászi ökonap olyan jól sikerült, hogy a Szent Ferenc Karitás csoport a folytatásban gondolkodik. A későbbiekben ökokörökkel szeretnénk folytatni. Ezek olyan jó kezdeményezések, ahol családok állnak össze 5-8-an, és utána tovább viszik, tovább gondolják, és egymástól tanulva, a semmi sem kötelező elvén, de mégis egymást inspirálva mennek az ökotudatosabb élet felé. Erre most indítunk egy 5-7-es programot, ahol heti egy alkalommal ülnének össze ezek az emberek, és ők átbeszélik azt, hogy hogyan tudnak két témakörben, az egyik a kamra, tehát az élelmiszer témája, hogyan tudnak tudatosabban vásárolni, a másik az pedig a vegyszerek témája. Hogyan tudunk úgy takarítani, és mire figyeljünk oda, hogyha ökotudatosak szeretnénk lenni. A szervezők számíthatnak a Szent István telepi általános iskola segítségére is. Az intézmény tanárai és diákjai is azt mondták, örülnének, ha az ökonappal hagyományt tudnának teremteni. Tudod, hogy mi az a tarsoly? És hogy mivel foglalkoznak a tarsolyosok? És önök? Nem fogok meglepetést okozni, hagyományőrzéssel. Következő riportunkból pedig kiderül, hogy pontosan hogyan. A tarsoly eredetileg széles táska, tarisznya vagy erszény volt, amelyet már a honfoglaló magyarok is használtak. Pénzt, élelmiszert és tűzgyújtószerszámokat hordtak benne. Később a huszárok öltözékének is szerves része lett. A bőrből készített eszköz dísze a fedelét borító fémből egyedi ötvös munkával készült fedőlap, az úgynevezett tarsolylemez volt, ami a honfoglaláskori magyar művészet jelképévé is vált. Ilyen tarsolyokat és régi lemezeket is lehetett látni a budakalászi Kóskároly Művelődési Házban megrendezett Tarsolyosok 32. országos találkozóján. Ez a rendezvényünk a múltunkról szól, történelmünkről, hogy vigyázzunk rá, és hogy próbáljuk úgy bánni a múltunkkal, hogy az méltó legyen a jövőnek is. A szervezők értelemszerűen történelmi témájú előadásokat és előadókat hívtak meg a találkozóra. Szőnyi József, a közeli Pilisszántó volt polgármestere például a település múltjáról mesélt a hallgatóságnak. Három római falu út ott ment át a falunk. Az egyik mondjuk itt van Szentendre, Szentendréről itt jött be, ide, itt megfordult és ment Dobogó körre. A másik Aquincumból indult, itt jött hátra, itt egy kicsit el is van sárgulva a föld, jelzi ezt, és itt ment át Esztergom, Tárt, Brigettóra. A harmadik pedig a kettőt összekötötte, és itt a három útnak itt volt a közös pontja. Ma, mit ad Isten véletlenül, az országban három nemzetközi zarándok út van a Mária út, Mária Cser Csicsomjó, akkor van a Csenztóhova Medjugorje, a harmadik pedig Esztergom, Mária Gyűd, Horvátország, mit ad Isten a három zarándokút meccéspontja a Boldogasszony kápolnánában. A találkozón hagyományőrző tárgyakat és történelmi témájú könyveket is lehetett vásárolni. Pór Miklós, aki már 30 éve foglalkozik a magyar őstörténettel, többek között egy 6 történeti témájú kiadvány szerzője. Szerinte a honfoglaló magyarok sikerének titka a felderítésben és a rendkívül gyors információ átadásban rejlett. Gyors volt a hírvitelük. A magyar hírvitel olyan gyors volt, hogy 24 óra alatt 400 kilométert tudtak áthidalni. Ezt úgy csinálták, hogy hírviteli századokat küldtek ki a terepre, és ebből a századból levált egy-egy tized.
és ezek hírviteli négyszöghálót alkottak körülbelül 25-30 kilométerenként, és ha megjött egy valamilyen értesülés, akkor azt a hírviteli tizedből két harcos vágtába vitte a következő hírviteli tizedig, ahol már lovon várták őket, mert ugyanis a lovaik sörényébe csengők voltak befűzve, és már messziről lehetett hallani, hogy közelednek. Lovon azonnal váltották, mint a váltófutásnál a futó. És mentek tovább. A főszervező ebéddel is vendégül látta a résztvevőket. Nyers Csaba a menüt is hagyományőrző módon állította össze. Nagyon finomat főztél, elmondanád, hogy mivel készültél a mai napra? Mindig gabonákkal főzök én. Járom az országot, és mindig más-más gabonát használok föl. A mai nap székelykáposzta van, de hát árpagyöngyel van dúsítva, és medvehagymával van ízesítve. És az elengedhetetlen desszert, a gömböc, az állandó műsorszem nálad? Igen, az szerencsére mindenkinek ízlik. Ez tönköly búza darából van, azt én frissen megörlöm, és háromszoros vízbe megfőzöm, és mézzel, gyümölcsökkel hát ízesítem. Ez a másik dolog, a rejtélyes folyosók. Valóban itt történt ez. De az Ilka, a takarítón jött át hozzám az irodába, szaladt át élek szakadó, hogy mindenre gyorsan okot kapott. Mindenre gyorsan van, hogy borzasztó bűnök van, de ez a kapcsolatban. És akkor megfogtam a földet, és ízes. Gombócot tudtam csinálni. Ezt azért mondom, mert így indul a dolog. Tehát, hogy érezzétek, hogy fejlődik ki a dolog, hogy szeretném már éreznétek ti is. És akkor eszembe jutott, hogy ott volt az a csőtörés néhány hónappal a Janikánál, és nem tudták, hogy honnan jön a víz. Árokásra dolgozik, és honnan jön a víz. Kiderült, hogy a falu felső részére ott volt a csőtörés, amit semmi nem látszott, csőtörés ott, és 300 méterre lejjebb jön a vízfölön. Ez hónapokig fejtörés, nem csőtörés volt. És akkor becsődött ez, én a kettő között a templomit, valami összefüggés van. Tehát így jöttünk rá, hogy az egész falu alatt egy rejtélyes folyosó rendszer működik át. És most már tudjuk, hogy az egész falu alatt, sőt, beszakadt. Tehát a régész megállapította a kiholtott földből, hogy a középkorban pusztították el. Akkor mikor csinálták, kik csinálták, minek csinálták, mi volt a cél, mi volt ez a baromi fontos ok, aki 6 méter mélyen kiásít. Tehát ezt mai napig nem tudtunk, de például meg akartam fertőzni az unokámat is, hogy legyen. A templomon kívül is kiástuk, és kiderült, hogy a szomszéd háza alá megy 12 métert, és ő megint be van szakítva. Ami itt a templom mellett, amit itt az előbb láttatok, a templom alapja, az idáig van, és a folyosó itt jóval lejjebb van. Tehát a templom építője nem is tudhatta, hogy mi van ott, gondoltam én. De azóta tudom, hogy a templom azért épült oda, mert ott volt a folyosó. Tehát a folyosó olyan fontos volt, hogy a templom is ráép, mert volt kiállata, és pont a templom bírtani közepébe jó ki a folyosó. Tehát még ennyire is fontos volt, hogy 1760-ban szándékosan erre a folyosóra építették a templomot. Itt van ilyen a folyosó, amit az előbb mutattam, és hogy kikapartam a földet, de nem mertem, mert fölötte van ház, és akkor beszakadt. Tehát ez az általános probléma. Akkor közben előjönnek ilyen kú, de most már 5 perc, akkor sietnek. Megint egy rejtélyes folyosó. Tehát sorra jönnek az a rejtélyek. Itt egy csalás volt, mert az egyik folyó, mint földjött ki, kipucoltuk, kivettük. Csak nyertem a pályázaton pénzt, hogy pinceveszély elállítás. Pinceveszély elállítás azt jelenti, hogy betonnal feltöltek. Most én úgy csaptam be a pályázat kiíróját, hogy oda tettem egy csövet, és belülről egy fandi beton.
most úgy néz ki, hogy ott van mögötte a beton, és itt akar kijönni. Most valami szöveg járjon. Közben így a Pakna építésnél találtunk megint egy folyosót. Tehát több részen van ilyen folyosó, és ez Kesztőcön van, a Kesztőci Kastrompusztai Kolostornál, és ott ugyanez a folyosó van. És Szántó irányban a pároskoló össze van kötve. Tehát ez a furcsa, találtam ilyen köveket is, és a kőben ilyen furcsa kövek. És így, hogy születtek ezek a kövek? Ez egy másik kérdés, hogy és ott régen egy kolostor volt, egy nagyon-nagyon régi részkarcot láttam. Tehát megint egy rejtély. Kelt a nyílhegyeket találok az évvárban. Ez a srác ott a kik és leveltette, és talált egy kardot. A szörénynek ajándékoztam, mint Attila. Ilyen nyílhegyek találtunk az Éribár alatt. Ez a másik, a címer. A címer, a falu címere 90 ezer a templom falában beépítve, templom alapköve. Tehát régen őriztek egy követ, és ezt a követ olyan fontosnak tartották, hogy ez csak a templom alapköve lehet. Tehát ilyen fontos, de nem tudjuk ki, mikor, hol, és semmit nem tudunk róla. Csak 90-ben azt mondtam, hogy mindenki, már minden kormányzat választhat magának címert, én meg azt mondtam, legyen ez a címerünk. És kiderült, hogy ez egy sumér szimbólum. Kiderült, hogy a sumeroknál sok isten volt, de volt az Isten csillagban jelölték. De volt egy isten, aki az összes istennek az istene volt. És ezt két csillagban jelölték. Az a teremtő Isten, aki a szeretetből teremti az életet. Ez két csillaggal, és nekünk két csillaggal. Búza a szintén sumér szimbóluma, maga a titok, amiből indul maga az élet. És azért kalász, hogy bőséges legyen ez a termés. Most ha ezzelit olvasom be a szántói színnel jelentését, pajzs, mi védi az én falumat? A teremtő Isten szeretete, amiből az új élet sajnod. Mondjatok el, milyen nagyobb védelmet? Nincs. Még talán gyorsan még így megyek. A 8-át. A régi temetőben is étszerveztünk, megszentelte a Takács Püspök úr. A kő ott volt az irodában, ez az ilyen Bel Miklós, oda jött imádkozni. Ezt csak azért mutatom, mert ugye mostani egyházi dologban legkivel néha tele van a hócipőn. Ők azt mondták, hogy bármány közben itt egy csomó ember, Rostás Laci, ott imádkozik a belpüspök, kell egyetemmel. Jó, azt hiszem, ő utolsó. Még gyorsan a könyvből, még valamit tudok jelenteni. Tehát a könyvet, ha olvassátok, a könyv az olyan hideg nap, tehát úgy született, hogy az Attila mondta, hogy egy könyvet akar, tudod, írjak róla. Hát nekem meg félre raktam a polgármesterség idején, én maradtam a beszédeimet, bizonyos beszédeket, naplószerűen leírtam sok mindent, amiből most azt tudjátok kivenni talán, remélem, hogy hogyan születnek bizonyos cselekedet, milyen szikra pattintja el, mi indítja, mi robbantja el bennem azt, hogy na, ilyen irányban a cselekedet, mitől lett csillagösvény, mitől intézkedtél így. Tehát ott benne vannak a polgármesteri dilemmák, és a lelkét akartam bemutatni a falunak. Nekem a lélek a legfontosabb, mert ha nincs lélek, az halott, az amely kár foglalkozni. Tehát ebben a könyvben egy ilyen naplószerű van, de benne van a csillagösvény története, a szobrokra mennék kéne, ez két óra még, tehát ezért nem tudom ezt besűríteni, és a könyvben viszont ez szerepel. De most úgy több év távlatából az ember, ha visszanéz, akkor egy kicsit úgy bölcsetel át vissza, és levonok néhány tanulságot. A tanulság, több tanulságon van. Amikor elindítottuk a kápolna épület, bármit elindítottuk, akkor eldöntöttük, és elkezdtük csinálni. Ez természetes volt. Alapvető mindenkinek ajánlott. Tehát ha nekiállsz valaminek, hit nélkül egy lépést sem. Itt az előbb erről beszéltünk, a hitről, aláírom. Tehát a hit nélkül soha nem gondoltam arra egy kápolna épület, bármit nekifogtunk, hogy
esetleg csődbe mehet, esetleg nem lesz pénz, vagy van semmi hiányzó. Elindultunk, és természetes, hogy meg lett. Tehát a hit az alapvető. Szeretet ugyanúgy, mert ezt csak szeretetből lehet csinálni, azért, mert van egy másik érén, hogyha a szeretet van beépítve, az vissza fog köszönni. Azoknak az embereknek, akik bevennek, akkor a kápolnába meg fogják kapni azt a szeretetet, amit mi beleöntöttünk. A Boldogasszony kápolnába. És ez a csupa olyan ember jár, aki valamiért csomó papírkák vannak odaírva. Segít az édesanyámat, aki adott, milyen kérdések vannak. Meghatározóak vannak az előző istentelen asszonynak a körülágya is, de számtalan tudtam volna mondani. A tarsolyosok következő 33. országos találkozóját 2020. márciusában tartják. Programajánlónk következik. Szombat délelőtt 10 órára az Alma együttes tagjaiból alakult Kifli zenekar várja a kicsiket a budakalászi Kós Károly művelődési házba. A koncert után kézműves foglalkozásokon is részt vehetnek a gyerekek. Délután pedig a kereszténységről és a pogányságról hallhatnak előadásokat ugyanott a történelem szerelmesei. Az úgynevezett Archiregnum napot a Szent Korona Szabad Egyetem szervezi. Szeretettel várják az érdeklődőket. Ez volt a Kultúrcseppek, a TV Budakalász kulturális magazin műsora. Találkozunk egy hét múlva az esti híradó után. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!